Szabács viadala. Amíg Mátyás király a csehek ellen hadakozott, a törökök felbátorodtak, egyre feljebb vonultak, végre a Száva folyó partján erős várat építettek, és ezt Szabács várának nevezték. Amikor pedig meghallották, hogy Mátyás király Magyarországra visszatért, Szabács várát mindenképpen megerősítették, és a sereg legjavát a vár őrizetére küldték. Mátyás király erős sereggel indult a török ellen. A Száva vizén baj nélkül átkelt, aztán árkot ásatott és palánkot rakatott, hogy senki a várba élést ne vehessen. Amikor ez megvolt, felhúzatta az ágyúkat, és éjjel-nappal folyvást lövette a várat. Ezután rohamra küldte a sereget, erős harc folyt a falakon, de a török visszaszorította a magyarokat. Ekkor a király elhatározta, hogy maga indul kémszemlére. Csónakba szállt, csak egy inast és egy evezőst vitt magával, és a sötét éjszakában kémlelni kezdte a bástyákat. De egyszerre a törökök észrevették a csónakot, és ráigazítottak egy tarackot. A tarack golyója az inast elsodorta a király mellől, de Mátyás nem ijedt meg, tovább vizsgálódott, és csak akkor tért vissza, amikor mindent szemügyre vett. Már hosszú ideje folyt az ostrom, de csak nem volt eredménye. Ekkor a király fortélyokat kezdett kigondolni. Az egyik éjjel a táborból elbocsájtott egy nagyobb sereget, és titkon a vár mögött egy völgybe irányította. Ezután kora reggeltől napestig szüntelenül ostromolta a várat a másik sereggel. Amikor pedig besötétedett, elindította a tábort, és elvonult a vár alól. Amikor látták, hogy a magyar tábor elvonul, nagyon megörültek, mert azt hitték, Mátyás megunta az ostromot. Nagy lakomát csaptak, enni-inni kezdtek, egyesek lepihentek, mások a várból kijöttek, és minden félelem nélkül a szabadban járkáltak.